nagyon régi ismerős a Kínpadon, jó reggelt, Gordos Dénes, a Környezetgazdálkodási Intézet egykor volt főigazgató helyettese, aki egy elsőfokú ítélet erejéig egy kicsit most megint főigazgató helyettes. Önt annak idején a Pepó érában nevezték ki erre a tisztre, aztán jött Ligeti úr, fölmondott önnek, fölmondás követően a Munkaügyi Bírósághoz fordult, a Munkaügyi Bíróság most hozta meg elsőfokú ítéletét, amelyben hatályon kívül helyezték ezt a dolgot. Két dolog miatt is, az egyik, mert hogy a fölmondását ugye betegállomány idején kapta meg, a másik pedig, mert hogy a vezetői tisztség alól való fölmentését nem indokolták meg. Annak idején ön szereplője volt ennek a hát eléggé balhés intézetnek az ügyeiben, csak a hallgatók kedvéért idézem föl ezt a hívószót, ami úgy hozzáragadt, akkor ez a környezetvédelmi pianino vásárlója volt. Mi történt a bíróságon, és mi a következő lépés? Holnap bemegy dolgozni, vagy mi lesz? Betöltötték közben az állását? Hát azt pontosan nem tudom megmondani, hogy az állásomat jelen pillanatban betöltötték-e vagy sem. Annyit tudok, hogy a felmondásommal kapcsolatosan sorozatos törvénysértés, jogszabálysértés történt, de nem itt látom én a probléma lényegét, hanem ott, hogy akkor, amikor felmentett engem a ligetvári Ferenc miniszter úr a vezetői tisztségemből, ezt arra való hivatkozással, hogy ezt a beosztást megszüntették, illetve hogy ez a beosztás nem is szerepel abban a miniszteri belső rendelkezésben, ahol felsorolták ennek az intézetnek a munkaköreit. Az állománytáblában. Éppen ezért nekem felmondtak, de rá egy hétre ezt az állást betöltötték, nem is akárkivel, a jelenlegi miniszter úrnak a rokonával. Na most nem is ez a lényeg, hogy kit kivel, hanem... Csodák vannak ebben a kisgazdapárban, ne haragudjon, hogy kitört egy nagy balhé, hogy ugye rokonok, pártársak, ismerősök kerültek be, ilyen kádermentő intézetként működött ez a cég, és aztán a nagy balhé közepén, akkor most arról kell értesülni, hogy akkor megint egy rokonnal töltötték föl az üresen maradt állást? Hát ez úgy tűnik, hogy végig kísért minket ez a múlt, de meggyőződésem egyébként az, hogy a pártprogramokat, ahogy én tanulmányoztam, megakadt a szemem például az egyik párt programjában, ahol a tudást, ahol a munkát a becsület rangjára kívánják emelni, és így akkor nyilván nem fordulhat elő, hogy politikai motiváció kapcsán meghurcoljanak embereket, karriereket és emberi sorsokat kettétörjenek, családot és köztük magamat is megemlítve az én családomnak is keserű heteket okoztak. Hát pedig ön azt hiszem, hogy minden öntől telhetőt megtett annak idején. A kisgazdapártért, személyesen Tordján Józsefért, a legutolsó töltényig finoman szólva kitartott, és most is ugye a párt budapesti elnök helyettese, és épp a kapcsolás előtti percekben tisztáztuk, hogy önt még nem váltotta le Tordján úr, vagy legalábbis még nem tud róla, hogy le van váltva. Miért voltak önnel ilyen hálátlanok, ha ön egyébként ilyen nagyszerűen szolgálta őket? Hát nézze, úgy látszik ez az én sorsom, tudnélik, ennek a rendszerváltásnak a legnagyobb vesztesei közé tartozom, mert ha belegondolunk abba, hogy közvetlenül, ugye, tehát én a közvéleménybe úgy robbantam be, hogy az Antal kormány ideje alatt a hittan, történelmi vallások hittan oktatását az iskolába bevezettem, tanrendbe iktattam, ekkor páros lábbal kirúgtak, és egy közel szívinfarktussal hát hálálta meg a szervezetem mindezt, és utána egy másfél éves per után helyeztek vissza igazgatónak, és ugye lámlám, hogy halad az élet, az akkor még SZDSZ-hez tartozó jelenlegi fideszes vezetők voltak, akik engem ekkor olyan helyzetbe hoztak, most pedig ők is már belátják, hogy szükséges egy hittan és egy polgári erkölcs bevezetése a jelenlegi oktatási igen, aztán utána ő megint választott politikai ügyekben, igen. És hát csak az egyszerűség kedvéért fogalmazok, megint nagyon ráfázott. Rendkívüli Lehet, módon... hogy ön nem ért eleget a politikához?
Kéne ezt hagynia inkább esetleg. Annyi más foglalkozás van. Ezen egyébként el is gondolkodom, meg kell, hogy mondjam, de engedje meg, hogy legalábbis a nézők kedvéért, akiknek ugye az emlékezetében a pianino... Bocsánat, tud valamit a pianinóról, hogy hol van? Én tudok róla, igen. Hát tulajdonképpen a jelenlegi politikai államtitkár, hát politikai érdemeket szerzett Tamásiban, és a Tamási Zeneiskolának adta oda használatra. Akkor hál' Istennek végül is jó helyen van, ha gyerekek tanulnak rajta zenélni, akkor nagyon biztos, jó helyen van, bár hozzá kell, hogy tegyem, hogy ezt azért szeretném tisztázni, hogy a pianinót nem azért vettük, mert a minisztériumnak vagy a környezetgazdálkodási intézetnek erre szükség lett volna. Ez egy nagy csúsztatás volt, ezt a pianinót mi a Környezet és Természetvédelmi Országos Szakkönyvtár dísztermébe vettük, ahol mi a különlegesen jó akusztika miatt és az impozáns berendezés miatt kamarazenei hangversenyeket is kívántunk rendezni a külföldi csoportok részére, akik a Környezetvédelmi Minisztérium vendégei lettek mindannyiunk volna. örömére a pianinó hazatalált. Mi lesz önnel? Én a magam részéről annyit szeretnék mondani, hogy eredetileg a dologba úgy cseppentem be, mintha egy szóvivő lettem volna, hiszen szétesőbe volt ez a modell, annál is inkább, mert a Pepó Pál miniszter urat igazából felmentették, de hát papíron ő mondott fel. De most kértem munkaviszonyának a megszüntetését, felmentését. Ezt követően a párt érdekébe történt, a kisgazdapárt érdekébe, hogy a felvetődött kérdéseket kommunikálni kellett, és én ezt megtettem a legjobb tudásom alapján. Én úgy érzem, hogy jelen pillanatban is visszatekintve nem követtem el olyan hibákat, amelyeket nekem felróhatnának. Annál is inkább szeretném ezt hangsúlyozni, mert a Független Kisgazdapárt 32 dolgozóját, és ugye itt van ez a fideszes trükk, hogy készíts már el, hogy kik a kisgazdák, mert ezekre úgy vigyázunk, mint a szemünk fényére. Én elkészítettem ezt a listát, hogy kik azok, milyen beosztásban vannak, és lássunk csodát, egytől egyig elbocsátották őket, és mindegyik helyére fideszes ebben a pillanatban tudták meg, hogy a tetejében ön írta a névsort, hogy most tudhatták meg, igen, de ez azért Gondos történt. úr, ha ő mindig olyan nagyszerűen dolgozik, és hát a végletekig szolgálja azt az ügyet, zászlót, személyt, akit elvállal, akkor miért fizet rá mindig? Azért, mert tulajdonképpen a politika végtelenül hálátlanul bánt velem, igazából meg kell... Mások ennyi hűséggel már államtitkárok lettek. Hát nekem is ezt ígérték, csak nem tartották be. Melyik államtitkárság jött volna? Az enyém? Igen. Az enyém a természetvédelem területén lett volna, amely a oktatásügy és ezzel kapcsolatos tájékoztatást tartalmazta volna, de nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy én úgy érzem most meg, hogy engem a párton belül és a környezetvédelmen belül hazugsággal ámítottak, mert majdnem, hogy egy politikai fejknek tekintettek, a végén már majdnem, hogy örvendeznem kellett annak, hogy palivá tehettek, de egyet szeretnék mondani, hogy a Környezetgazdálkodási Intézetben minden, ami történt, bármi, amit felvetettek, az minden a minisztérium tudtával, engedélyével, a Környezetgazdálkodási Intézetben mindennapos főkönyvi kivonatot kellett futárnak vinni a miniszterhez, tehát elvileg a miniszternek arról is kellett tudnia, hogyha ott netán egy számítógépbe mondjuk modul kellett cserélni. Hát az intézet ügyeiben még számos vizsgálat tart ma is, ha jól tudom, ügyészségi szakban van egy csomó minden, hogy mi történik később, megtudjuk. Én csak sejtem, hogy nincs még ennek a történetnek itt vége, úgyhogy legközelebb találkozunk, és most köszönöm, hogy eljött.